A hagyományokhoz hűen ismét az Icsiliget ad majd otthont az idei civil napnak. Szeptember 7-én szombaton délelőtt 9 órától délután 3-ig 55 a városban működő civil szervezet várja majd programokkal a kilátogatókat. Itt elég színes a kínálat, tehát mindenféle, a családnak mindenféle tagja megtalálja az ő érdeklődésének megfelelő programot, illetve nagyon sokan kifejezetten civil szervezetek segítésére, vagy őket feltérképezni érkeznek, és utána későbbiekben tudunk olyanról, amikor egy civil napon köttetett egy későbbi barátság, ahol utána együtt dolgoztak, vagy együtt segítettek egymásnak. A rendezvény célja tehát nem változott az előző évekhez képest, a civil szervezetek munkájának fontosságára irányítják rá a figyelmet a programokkal, ugyanakkor azzal, hogy a kitelepült szervezetektől bárki kérdezhet, akár újabb együttműködések is létrejöhetnek a rendezvényen. Jó lehetőség a civil szervezeteknek arra, hogy kicsit promotálják a saját munkásságukat, ugye a hétköznapok mókuskerepéből kilépve tényleg bemutassák azt, hogy mit tesznek a városért és az itt lakókért, és esetleg még az is lehet, hogy önkénteseket tudnak verbúválni, és olyan új tagokat tudnak maguk közé hívni, akik szívesen segítenének ezekben a munkákban, illetve az utóbbi évekre ez tényleg egy igazi családi napán nőtte ki magát, hiszen minden korosztálynak nyújt szórakozási lehetőséget. Molnár Tamás egyben a civil szervezetek figyelmét is felhívta egy fontos határidőre, hiszen az egyesületek szeptember 4-e szerdáig adhatják be az önkormányzathoz a működési támogatásra vonatkozó pályázataikat.